Sziasztok, Emese vagyok, és szeretném megmutatni nektek, hogy hogyan tudjátok elkészíteni a havi járulékbevallásotokat, azaz hogyan tudjátok kitölteni a 2258-as nyomtatványt az ANK-ban akkor, hogyha nektek nem keletkezik minimum járulékfizetési kötelezettségetek egyéni vállalkozóként. Ha például másodállásban végzitek a tevékenységeteket, vagy például nappali tagozatos tanulók, hallgatók vagytok egyéni vállalkozásotok mellett. Megmutatom nektek lépésről lépésre, hogy hogyan kell kitöltenetek ezt a nyomtatványt, úgyhogy vágjunk is bele. Ha megnyitottátok az ANK programotokat, akkor az adatok menüpontot keressétek meg a menüsor első elemeként, és itt az új nyomtatvány, a legfelsőt kellene kiválasztani. Hogyha már letöltöttétek a 2258-as nyomtatványt, akkor itt meg fogjátok találni a sablonok között, akkor nem is nagyon kell keresni. Hogyha nektek sok nyomtatványotok van, akkor itt a szűrési feltételeknél a nyomtatvány nevéhez nyugodtan írjátok be a 2258-at, és akkor fogjátok már itt megkapni, és így ki fogjátok tudni választani, de várjatok, mielőtt még rákattintatok, válasszátok itt ki a törzsadatoknál az adózót. Hogyha ti feltöltöttétek a saját törzsadataitokat, akkor itt kiválasztható, és akkor nagyon sok munkától megkímélitek magatokat, mert automatikusan ki fogja tölteni a nyomtatványban az alapadatokat. És akkor megnyitás gombra rákattintotok. Látjátok, hogy itt a kezdő részben, az azonosító blokkban ki vannak töltve az adataitok. Nem minden, mert sajnos nem minden adatot kért vagy rögzít a törzsadatokban. Így például az állampolgárságnál be kell írnatok, hogy ti magyar állampolgárok vagytok, és itt a bevallási időszakot kell majd megjelölnünk, hogyha most október 12-ig a szeptemberi bevallást szeretnétek elkészíteni, akkor itt szeptember 1-től szeptember 30-áig kell kitöltenetek ezt az időintervallumot. Amit még jelölnetek kell, ez a bevallás gyakorisága, ami havi lesz. Ezt a bevallást nekünk havonta kell teljesítenünk az adóhatóság felé, tehát ide H betűt kell beírnatok. Amit még itt az első lapon jelölnötök kell, hogy ti egyéni vállalkozóként szeretnétek ezt a nyomtatványt benyújtani, ebbe a négyzetbe kell, vagyis igen, ide kell, ebbe a rubrikába kell egy X-et tennetek, majd az adózó társadalombiztosítási azonosító jelét, tehát a tajszámotokat kell ide beírnotok. Most ide ilyen teljesen fals adatokat gépelgetek be, úgyhogy reméljük elfogadja a rendszer. Egyébként szól mindig, hogyha például rossz tajszámot írsz be, nem egyezik a tajszám. Hogyha rossz adóazonosító jelet írsz be, ő nem tudja, hogy neked milyen az adóazonosító jeled egyébként, csak akkor szól, hogyha az nem egyezik a születési időponttal. Tehát ezért tud reklamálni. Na, ezzel a lappal itt készen vagyunk. A következő az lesz, hogy a 0101-es pótlapra átlépünk. Itt a fejlécben is ki kell töltenünk azt, hogy mi szeptember 1-től szeptember 30-áig szeretnénk ezt a bevallásunkat benyújtani ezen a lapon. Az alkalmazás minőségénél, hát a legtöbbeteknek gondolom ez lesz a releváns, hogy nem részesül nyugellátásban. Ebben a kis felugró ablakban azért nem olyan jól olvasható, egy kicsit hosszabban rajta tartjátok az egereteket az egyes választási lehetőségeken, akkor a teljes leírást fogjátok látni. Tehát nem részesül nyugellátásban. Hát én nem vagyok nyugdíjas, én ezt fogom jelölni. A következő az a státuszunk lesz, hogyha ti most mellékállású egyéni vállalkozók vagytok, van mellett egy főállásotok, aminek az óraszáma heti szinten legalább 36 órát eléri, akkor a 26-os kódot választátok, tehát ez a másodállású egyéni vállalkozónak a kódja. Hogyha ti tanulók vagytok nappali tagozaton, akkor a 36-os kódot kell majd jelölnötök, akkor a 36-ost választátok ki. Én most maradok a másodállásúnál, tehát a heti 36 órát elérő munkaviszonyosnál. Itt a végén egy egyest írjatok be, ez igazából a lapnak a sorszáma, hogyha több ilyen lapot kellene kitöltenetek, például azért, mert meg kell bontani valami miatt ezt az időszakot. Például a hónap első felében te táppénzen voltál, és a második felében pedig dolgoztál, akkor 2 ilyen lapot kell majd beküldened, elkészítened, és akkor sorszámoznod kell majd. Itt most egyest írjunk be, ez az első lap, de nem is lesz több. Következő blogban a kedvezményekről fogunk nyilatkozni. Most nem veszünk igénybe semmilyen kedvezményt. Nem veszek igénybe családi adókedvezményt,
4 vagy több gyermeket nevelő anyák kedvezményét sem. Ezt egyébként csak akkor tudod kitölteni, ha te nő vagy. Ha te a főlapon, illetve a törzsadataidban jelölted, hogy férfi vagy, akkor ezt nem is engedi érinteni, ezt a rubrikát. 25 év alatti fiatalok kedvezményét szintén nem vesszük igénybe, illetve itt jön be az utolsó rublikában az, hogy neked a fő tevékenységed az képesítéshez kötött, avagy sem. És ez azért nagyon fontos, mert különböző fizetési kötelezettségetek tud keletkezni. Ez jelenleg benneteket most nem érint, mert mindenképpen nullás bevallást kell benyújtanotok, tehát gyakorlatilag ebben a minőségetekben ez most mindegy, de tudjatok róla, hogy ez változik. Ha már főtevékenységnél végzitek az egyéni vállalkozói munkátokat, illetve akkor már kötelesek lesznek minimum járulékot fizetni, akkor ez egy nagyon-nagyon fontos része a dolognak. Itt most teljesen mindegy, gyakorlatilag nem lesz releváns, de azért a valós adatot írjátok be. És most jön a lényegi része ennek a nyomtatványnak, be fogjuk írni a szociális hozzájárulási adónk alapját. Ez nekünk, hogyha még benne vagyunk a mentes keretünkben, tehát nem keletkezett 1.200.000 forintnál magasabb jövedelmünk, akkor ide nullát fogunk beírni, mert nekünk nincsen minimum járulékfizetési kötelezettségünk. A következő pedig a társadalombiztosítási járulék alapja lesz, itt a 15-ös pontban, és ide is nullát írhattok be. És gyakorlatilag ezzel ki is töltöttük ezt a nyomtatványt, futtatok egy ellenőrzést, vajon mit felejtettem el, de azt mondja, hogy semmit. Hogyha itt nem jelennek meg piros, narancssárga, bármilyen figyelmeztetések, akkor az azt jelenti, hogy szuper, a nyomtatvány minden kötelező mezőjét kitöltötted, hogy jól vagy rosszul, az már a te felelősséged, de mindenhova, ahova muszáj volt, oda sikerült beírnod valamilyen adatot. Jó, és akkor azt mondjuk, készen vagyunk ezzel a nyomtatvánnyal, de akkor hogyan küldjük be ezt az adóhatóság felé? Ehhez azt kell tenned, hogy megkeresed fent a menüsorban a kapcsolat az ügyfélkapuval menüpontot, és itt a legfelső lehetőséget választott ki. Nyomtatvány megjelölése elektronikus beküldésre. Igen, indulhat a nyomtatvány megjelölése, leokézzük, oké, elmentette ezt a nyomtatványt, most is mondja, hogy nem talált hibát, és megtörtént az ellenőrzés, oké, rendben, titkosítja is a nyomtatványunkat. Mindent leokézunk, és hogyha ez megtörtént, akkor látjátok itt a kapcsolat az ügyfélkapuval menüben, már meg is változott egy kicsit a helyzet. Most már aktív lesz az, hogy a nyomtatványt be tudom küldeni az ügyfélkapun keresztül közvetlenül. Vissza is tudom vonni ezt a megjelölést egyébként, és akkor tudom még tovább módosítani, hogyha szeretném, de itt most már be is tudom küldeni az ügyfélkapun keresztül, ezt választjuk most ki. Itt azt mondja, hogy igen, beküldés helyez az ügyfélkapu lesz, rendben. És azt a szokásos ablakot fogjuk megkapni, amit egyébként bármelyik másik NAV-os oldalon, az ügyfélkapus azonosításunkat. Itt megnyomjuk, hogy ügyfélkapun keresztül szeretnénk beküldeni ezt a nyomtatványt, megadjuk a felhasználó nevünket, a jelszavunkat, bejelentkezésre kattintunk, és akkor be is fogja küldeni a nyomtatványunkat. Fog még egy visszajelzést adni a végén, hogy sikeres volt a beküldés, egy szép kis zöld gombocskát fog mellette mutatni, és akkor megnyugodhatunk, hogy ezt a nyomtatványt sikeresen beküldtük. Én egyébként leszoktam menteni valamilyen olvasható, látható formátumban is ezeket a nyomtatványokat szeretem, hogyha ez valahogyan archiválva van, PDF-be például ki szoktam nyomtatni, és akkor a gépemen bármikor nagyon egyszerűen meg tudom nyitni, meg tudom mutatni például az ügyfélnek is, hogyha erre szükség van. Úgyhogy ennyiről szólt igazából most ez a nyomtatványkitöltés akkor, hogyha nektek nem keletkezett minimum járulékfizetési kötelezettségetek. Hogyha bármivel kapcsolatban kérdésed lenne, itt a nyomtatványban nem volt minden egyértelmű, vagy bizonytalan vagy, akkor nyugodtan keres bennünket, a zárt Facebook csoportban felteheted a kérdésedet, igyekszünk válaszolni, de hogyha szeretnéd, akkor nyugodtan írj nekünk az infokukackönyveimagadnak.hu címre, ott is igyekszünk minél hamarabb válaszolni nektek. Ennyit szerettem volna ebben a mai